mesterséges intelligenciára nagyon sokszor úgy gondolunk, hogy ez egy szoftver, ami valami szoftveres problémát old meg, és van valami hardware alatta, ami kiszolgálja ennek a számítás igényét, de vannak esetek, amikor ez fordítva van, hogy a mesterséges intelligencia a saját hardverét irányítja, ugye ti ezzel a kísérleti technológiával foglalkoztok. Hogy működik ez? Mindenki emlékszik arra, hogy gyerekkorában gyurmázott, és valahogy úgy kell elképzelni, hogy ugyanabból a gyurmából egyszer egy kis autót, máskor hóembert gyúrunk, viszont itt felhasználva a technológia lehetőségeit, az áramkörön belül erőforrásokat felhasználva próbálunk kialakítani olyan áramkört, olyan hardvert, ami az éppen aktuális alkalmazásnak megfelel, és ezt működés közben tudjuk módosítani. És így energiát megtakarítva, számítási sebességet növelve esetlegesen hatékonyabb működést tudunk biztosítani. Hogyan kapcsolódik ez ahhoz, hogy kézzel lehessen irányítani egy drónt? Itt képfeldolgozást alkalmazunk, a drón kamerája felveszi a képet, és a háttérben lévő számítógép pedig feldolgozza ezt a képet, megfelelő algoritmus alapján felfedezi azt, hogy melyek az újak, és ott egy ilyen irányvektort hoz létre. Ennek megfelelően a program kiadja az utasítást, hogy a motoroknak, hogy most felfelé kell menned, jobbra vagy balra repülj. És hogy kapcsolódik ahhoz, hogy ez a kis járgánytól követni tudja ezeket a csíkokat? Mivel valahogyan az oktatásban is meg kell jelennie mondjuk azt, hogy a csúcs technológiának. Ez jó szemléltető eszköz arra, hogy rábírjuk a hallgatókat, hogy tudják alkalmazni akár a mesterséges intelligencia alapjait felhasználva, hogy egy robotot arra kényszerítsenek, hogy végigkövesse ezt a Forma 1-es pályát, hiszen itt elég nagy versengések vannak. Számos olyan tevékenység van az üzletekben, ahol sok manuális munka van, főleg számítógépek előtt. Van egy nagy része, amit nehéz automatizálni, és ehhez fejlesztetek ti mesterséges intelligenciával olyan megoldásokat, hogy hogyan lehet őket automatizálni. Egy kicsit erről mesélj nekünk. Információs rendszerek nagy részét a nagy vállalatok már használják a gyakori feladatoknak az automatizálására, gyorsítására. Viszont van egy olyan piaci szegmens, ahol ez még nem terjedt el, egyrészt azért, mert a cég nem olyan tőkeerős, vagy nem tud annyit befektetni, vagy vannak olyan folyamatok, amelyek nem olyan gyakoriak, hogy megérni őket egy nagy költségű, klasszikus szoftverfejlesztéssel megvalósítani. Mondja már egy olyan konkrét feladatot, amely mondjuk ebbe a kategóriába tartozhat, hogy azt lehetne automatizálni ezzel. Igen, tehát a projektünk az kimondottan az ügyviteli folyamatoknak az automatizálását célozza meg. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk veszünk egy olyan vállalaton belüli centrumot, amelyek a célja, hogy a különböző dolgozók igényeit elvégezze. Például azt mondjuk, ez egy informatikai kiszolgáló, tehát mondjuk jön egy új ügyfelet fel kell vinni, egy új dolgozót fel kell módosítani, kell a hozzáféréseket, új laptopot kérni, igényelni, rendelés, így van. Így van, akkor ez a klasszikus módon bejön mondjuk egy levélben, azt elolvassa a dolgozó, látja, értelmezi, hogy mit szeretne az igénylő, majd utána tudja, hogy melyik modult kell meghívni a meglévő rendszerből, és utána ott átviszi ő maga a levélből kézzel a nevét a mezőkbe, és azt továbbítja. Ennek a rendszernek a célja az, hogy ezt automatizáljuk, tehát a bejövő levelet automatizáltan feldolgozza majd egy értelmező, osztályozó, kategorizáló modul, és azt követően meghívja azt a szoftver komponenst, amit az ERPA modell vagy rendszer segítségével fejlesztettünk ki. Na, ebben a részben fog majd segíteni. A gépi tanulás segítségével elő tudják majd állítani ezt a hiánypótló szoftverterméket.